Sziasztok, Alex vagyok, a Gigavirág Szerencse csatornáról. A mai videóban elkezdjük a teljes pak sok szerencsés sorsjegy lekaparását az első 5 sorsjeggyel. Tartsatok velünk és nézzük meg, hogy mit rejt ez az 50 sorsjegy. Ne felejtjétek, hogy aki még nincs feliratkozva a YouTube csatornánkra, az a videónk jobb sarkában lévő piros-fehér rózsaikorra kattintva tudja ezt megtenni, hogy ne maradjon le egyetlen egy videónkról sem, illetve az ajándék sorsolásokról sem, ahol is még a virág ajándékot plusz kaparósos ilyet fogunk kisorsolni a nyerteseink között. Lasszuk le az első 5 sorsjegyet a teljes pakról, 1-től 5-ig a sok szerencsét sorsjegyből. Az első, második, harmadik, negyedik és az ötödik. Ez lesz a mai videónk főszereplője, a Vadi Új 2022-es sok szerencsét sorsjegy. Tartsatok velünk és nézzük meg, hogy mit rejtenek. És akkor most kezdjük is el az első sorsjegy lekaparását. Nézzük meg, hogy az első játékon kijön-e a 2023-as szám, akkor érünk el nyereményt. A sorsjegyen nézzük. 4-essel kezdődik, 2024. Sajnos az első játékon nem sikerült kérni a 2023-nak. Nézzük, hogy a főjátékon kijönne a kétszeres szimbólum, vagy lesz-e szimbólum egyezésünk. Szurkoljatok, hogy valami szép nagyot nyerjünk. Van egy tűzi játék. Szív. Seprű, kulcs és aranyrúd, illetve a kétszeres szimbólum. Hogyha megtaláljuk, akkor az alatt a lévő nyereményt megduplázzuk. Nézzük. Van egy kamera, hold, kalap, korona, pók, karkötő, teknős, gomba, dobókocka, macska, pénzeszsák, csillag, gyémánt, esernyő, elefánt, ideig sajnos nincs szimbólumegyezés, nézzük az utolsó sort. Grál, amulett, mosoly, cseri és létra. Nem volt szimbólumegyezésünk, illetve kétszeres szimbólumunk sem. Nézzük, hogy lesz-e három azonos összegünk. Van egy ezres, 2000-es, 50 milliós, na abból jó lenne 3, hiszen az a fődíj, 100 000-es, 50 milliós, 50 milliósból már 2 van, nézzük, jön-e a harmadik, de sajnos 1000-est adott, mindenből 2 sajnos. Nézzük, hogy lesz-e 3 azon a szimbólumunk, fix 5000 forintért. Delfin, lóhere, katica, idáig mind 3 különböző, aranyhal, katica, katicából 2 van, nézzük, jön a harmadik, de delfint adott sajnos. Az első sorsjegyünk az nem adott nyereményt, a betűink egy H betű, és egy M betű, különböznek sajnos. Akkor most nézzük a 002-es sorszámú sok szerencsét sorsjegyet, és ez a 7-es pak. 7-es pak, hát reméljük, hogy szerencsét hoz. Nekem a 7-es az egy szerencse szám. Reméljük, hogy tartogat valami szépet számunkra ez a pak. Nézzük, ki jön a 2023. De sajnos ez csak 2022, nem adta be a 2023-at.
Lássuk, hogy lesz-e a szerencse szimbólummal egyező szimbólumunk. Van egy mosoly, gomba, cseri, kamera és karkötő. Ezzel kell egyezőt találni. Van egy pénzes zsák, egy amulett, seprű, aranyrúd, szív, idáig nincs egyezés sajnos, dobókocka, gyémánt, elefánt, esernyő, macska, korona, pók, kalap, létra, grál, ideig sajnos nincs egyezés, sem kétszeres szimbólum, nézzük, hogy az utolsó sor mit tartogat, kulcs, hold, kincs, tűzijáték, és teknős, nem volt szimbólum egyezés, illetve kétszeres szimbólum. Nézzük, hogy lesz-e három azonos összegünk. Van egy 5 milliós, 50 ezres, még egy 5 milliós, abból már kettő van, nézzük, jön a harmadik. Egy 6 ezres, ez 50 millió, és az utolsó pedig egy 12 ezres. Sajnos nem volt három egyforma összegünk. Nézzük, hogy lesz-e három azonos szimbólumunk. Fix 5000 forintért. Katica. Patkó. Katica. Katicából már kettő van. Jön a harmadik. Delfin. Aranyhal. És aranyhal. Mindenből kettő sajnos. Hát nem jól indítunk. Egy Z betű és egy Y különböznek sajnos. Itt a malacunk, de hol a szerencse? Hiszen ez a sors, ennek a sorsjegynek az a neve, hogy sok szerencsét, és még ideig kettőt kapartunk le, és még ideig nem adott nyereményt. Hát reméljük, hogy ez a maradék három darab még tartogat valami szépet. Most nézzük meg ezt a rózsaszínes árnyalatú sorsjegyet, hát ha ezen lesz valami szép nagy nyeremény, a 003-as sorszámmal nézzük, lesz a 2023, és igen, ez a sorsjegy nyerő, szuper! Itt a 2023, nézzük, hogy mennyi a nyeremény. Nem is alapnyeremény, hiszen 2000 forintot nyert ez a sorsjegy. És még itt van hátra három játék. Nézzük, hogy lesz-e még hozzá a 003-as már nyerő. Nézzük, hogy lesz-e szimbólumegyezés, illetve kétszeres szimbólum. Hiszen több játékon is lehet nyerni. A nyerő szimbólumaink a létra, csillag, mosoly, esernyő és tűzijáték, vagy a kétszeres szimbólum megtalálását nézzük. Van egy kincs, korona, aranyrúd, gomba, kulcs, de már nyeri a sors egy macska, grál, szív, teknős, kamera, elefánt, karkötő, hold, esernyő. Itt is van egy nyeremény, szuper! Nézzük, hogy mennyi. Még egy ezres, vagyis már 3000-nél járunk ezen a sorsjegyen. Nézzük tovább, hogy lesz-e még hozzá. Kalap. Pók.
dobókocka, gyémánt, seprű, és az utolsó pedig egy cseri. De már két nyereményünk van ezen a sorsjegyen, és még van hátra két játék. Nézzük, hogy lesz-e háromazonos összegünk. 30 ezer, 5 ezer, 6 ezer, 1000, 9 ezer, és 1000. Nem volt háromazonos összegünk. Akkor nézzük meg, hogy lesz-e háromazonos szimbólumunk, fix 5000 forintért. Nézzük. Delfin, ajándék, katica, aranyhal, patkó és aranyhal. Aranyhalból volt kettő, de ezzel a sorsjeggyel 3000 forintot nyertünk, és nézzük meg, hogy milyen betűk tartoznak a 3000 forinthoz. A P betűk tartoznak a 3000 forintos nyereményhez. Szuper! Itt is van a két P betű. A 003-assal 3000 forint. Tehát akkor, ha megnézzük a nyerési esélyt, 1 a 3,12-höz a nyerési esély, és a harmadik sorsjeggyel sikerült nyerni, és hogyha azt nézzük, hogy 200 ezer darab 3000-es nyeremény van, 5 millió darabra, hát ez szerintem nem olyan rossz, reméljük, hogy még tartogat szép nyereményeket ez a pak, hiszen egy csomó-csomó szép nyeremény lehet nyerni ezzel a sorsjeggyel, itt is láthatjátok a nyereménytáblázatban, és akkor most nézzük meg a 004-es, hogy mit tartogat számunkra. Nézzük meg, hogy lesz-e 2023-as szám az első játékon. Ez egy 2024-es, itt sajnos nem lett 23-as szám. Nézzük, hogy lesz-e szerencse szimbólummal egyező szimbólum. Mosoly, hold, csillag, létra és tűzijáték. Nézzük, hogy lesz ezzel egyező. Kalap, cseri, teknős, esernyő, kincs, ideig nincs egyezés, seprű, macska, elefánt, kincs és kulcs, aranyrúd, gomba, pók, grál, karkötő, amulett, ideig nincsen szimbólum egyezésünk, nézzük, hogy az utolsó sorban lesz-e. Gyémánt, kamera, szív, pénzerzsák, és az utolsó szimbólum pedig egy dobókocka. Nem volt szimbólum egyezés. Nézzük, hogy lesz-e háromazonos összegünk. Van egy 2000-es, 6000-es, még egy 2000-es, jön a harmadik, egy 4000-es, és ott a 2000, ez a sorsjegy is nyerő, szuper! És még van egy 25000-es, már ezzel a sorsjeggyel is nyertünk 2000 forintot, nézzük, hogy lesz-e még háromazonos szimbólumunk, fix 5000 forintért. Lóhere, delfin, lóhere, na jön a harmadik, ajándék, aranyhal, és aranyhal. De ezzel a sorsjeggyel is nyertünk 2000 forintot, és a H betűk tartoznak a 2000 forintos nyereményhez. Itt is van a második. Szuper! Akkor nézzük a mai videó utolsó sorsjegyét, a 005-öset.
De idáig nagyon jól állunk ebben a részben. Nézzük, hogy lesz-e 2023-as szám. Szurkoljatok! De itt sajnos egy 2021-es van, nem jött a 2023-os. Nézzük, hogy lesz-e szimbólum egyezésünk, vagy kétszeres szimbólumunk. Van egy amulettünk, tűzijáték, cseri, dobókocka és hold. Ezzel kell egyezőt találnunk. Van egy mosoly, esernyő, gyémánt, gomba, pénzeszsák, macska, létra, csillag, szív, teknős, kamera, karkötő, korona, aranyrúd, grál, idáig nincs szimbólum egyezésünk, nézzük az utolsó sort, kalap, pók, kincs, kulcs, és elefánt, nem volt sajnos szimbólum egyezésünk, nézzük, hogy lesz-e három azonos összegünk. Van egy ezres, egy 12 000-es, 100 000-es, 5 000-es, még egy ezres, jön a harmadik? De 3 000-est adott, nem volt sajnos 3 egyformán. Nézzük, hogy lesz-e 3 egyforma szimbólumunk, fix 5000 forintért, ajándék, aranyhal, katica, patkó, ajándék, jön a harmadik, de patkót adott, mindenből 2 sajnos, nézzük meg a betűket. A betűink egy S betű, és egy H betű, különbözne. Tehát összegezve a mai videót, 5 sorsjegyet kapartam el teljes pak sok szerencsét sorsjegyből, abból sajnos 3 nem nyerő volt, illetve 2 nyerő, viszont ez a 2 nyerő egyik sem alapnyereményt adott, az egyik adott egy 3000-est, illetve a másik adott egy 2000 forintos nyereményt, vagyis ez azt eredményezte, hogy egy 0-as videóval tudom nyitni a teljes pak sok szerencsét sorsjegyet. Szerintem ez nagyon szuper. Tartsatok velünk a továbbiakban is, hogy ne maradjatok le a pak további részeiről.